És most, hölgyeim és uraim, a piros sarokba érkezik a ma esti ellenfél Fehér Oroszországból, Alexej Ignasov! Jön a ma este fénypontja, azt hiszem, ez nem kell külön kommentárt sem. Láthatjuk, hogy kik ők, jól ismerjük, hiszen már itt járt Alexej Ignasov tavaly is, és akkor Gary Goodrich-sel vívta a budapesti selejtező egyik legnagyobb presztízs fájtját, legnagyobb presztízs ütközetét. Azt a meccset pontozással megnyerte. Most pedig, ami ennél is nagyobb dolog, hogy Karacs Attila, a tavalyi győztes, felnőtt ahhoz a feladathoz, hogy Ignasovval megmérkőzhessen. Nagyjából egymagasak egyébként, 196 centinél vannak mind a ketten, és nagyon jó erőben van Ignasov. Azt hiszem, hogy ha összehasonlítjuk a tavalyi önmagával, meg a tavalyi kinézetével, akkor most ez egy egészen más Ignasov kinézetre. Saját bevallása szerint, és ezt az évet ő nagyon komolyan akarja venni, föl akar érni a csúcsra. Sammy Shiltet ide nekem, ahogy ő mondta. Attila pedig a tavaly előtti debreceni bajnok, a tavalyi budapesti selejtező győztese, az arénában pedig hihetetlen csönd van, és hihetetlenül várja mindenki, hogy mi fog történni a Vörös Skorpió és Karacs meccsén. Attila azt mondta, nem megy fejjel a falnak, hiszen amire nagyon-nagyon kell vigyázni mindenkinek, hogy ha megpróbálják kiütni Ignasovot, akkor abból, ahogy ő mondja, borulás lesz a vége, hiszen Ignasovot eddig még senkinek nem sikerült soha kiütnie. És nem erre megy Attila sem. Igen. Voltam olyan merész megkérdezi tőle a sajtótájékoztatón, hogy érezné magát egy kiütés után. Mondjuk, ha Attila kiütné, erre azt mondta, hogy nem fél a kiütéstől, nem lehet rosszabb, mint vodkát inni. Abban pedig van gyakorlata állítólag Ignasovnak. 1 perc telik el az első menetből. Eddig azt gondolom, hogy jó, amit csinál Karacs. Jobbra, kezdem előről. Nem gondolták volna egyébként ők sem, és a menedzsmentje sem, hogy ennyire jó állapotban lesz majd Ignasov. Ez az. Amikor szóba került, hogy vele vagy Karajevvel mérkőzőn, Karacs eleinte úgy volt, hogy Karajev lesz a célszemély, a kiszemelt, aztán Ignasov lett végül. Nagyon szeret Magyarországra járni egyébként Ignasov. Tavaly is itt volt, mérkőzött, és a debreceni Grand Prix-on is szinte mindig ott van díszvendégként. Igen, bár azt is el kell mondani, hogy a szakértők azt mondták, ha lepukkantan érkezik Ignasov, akkor is halálos. Ő minden szempontból az, még akkor is a tavalyi és a tavaly előtti éve. Jaj, nem sikerült, jól! Na ez az, amitől nagyon féltünk sajnos. Ez az, amitől nagyon féltünk. Ignasov egyetlen óvatlan pillanatban kivégezte Attilát. Egyetlen hiba elég volt, és ez az, amit a Vörös Skorpió nagyon tud. Szent a béke közöttük, de sajnos ezt benézte Attila. Nagyjából ilyen lehetett a villanyoltás Amsterdamban is egyébként a számára, amikor kikapott, de ettől függetlenül nagyon szurkoljunk neki, mert hihetetlenül tehetséges. És ez nem hiányzott, de hát Ignasov ettől világsztár, és talán most már mindenki elhiszi, hogy mekkora formában lehet ő majd az idén. 2 percnyi küzdelem után kiütése győz a piros sarok Alexej Ignasov.
Ettől függetlenül nagyon vőtt Jósunk Attilának. Akinek további sok sikert kívánunk. Ignashov, aki erre a meccsre egyébként orosz népzenével és amerikai bluesszal hangolt az öltözőjében. Szokásos könnyedségével és magabiztosságával járt el a ringben, és győzött. Járnak még a kupák is, természetesen. Itt van, amikor rugni készült Attila, akkor benyelte azt a balost, és egy pontos ütés elég volt ahhoz, hogy vége legyen a meccsnek. Ebben azt hiszem a világon talán a legnagyobb, vagy a legjobb Ignashov, hogy könnyörtelenül kihasználja a hibáját az ellenfélnek, ha toppon van, ha ott van a toppon. Ugye tavaly és tavaly előtt ezt nem lehetett róla elmondani, de még egyszer mondom, kíváncsi vagyok az idei évére, mert most nagyon azt fontolgatja, hogy ő akar az lenni, aki megtöri Sammy Shieldet, azt a Sammy Shieldet, akit egyébként már sikerült neki kiütnie. Itt áll mellettem Karacs Attila, aki nem tűnik csalódottnak, bár egy meglehetősen gyors vereséget szenvedtél Alexei Ignashov ellen. Mi történt? Kicsit azért csalódott vagyok, mert túl sok munka van ahhoz ebben nekem, hogy ez most így végződjön, de hát sajnos ez egy ilyen sport, és ez most így végződött. Hát gyakorlatilag az történt, hogy a jobb kézről, a jobb kezet elkerülvén én folyamatosan jobbra mozogtam, és ezt gyakoroltuk éjjel-nappal, és ez egészen jó lett volna, ha nem esik le egy kicsit a jobb kezem, és nem nézek bele ebbe a bal horogba, de hát sajnos leesett, és belenéztem. Lehet egy ilyen gyors vereségből is tanulni? Mindenképpen, mert addig viszont nagyon jól éreztem magam a ringbe egy olyan ellenfél ellen, mint Ignashov, aki szerintem tényleg a világ élmezőnyébe tartozik. Még egy gyors kérdés a végére, mondott valamit a meccs után Ignashov, ott még a ringben? Én nem tudok oroszul, ő meg nem beszél angolul, úgyhogy nem. Attila, köszönöm szépen, további sok sikert kívánok, és most pedig következzen a mai este utolsó mérkőzése, a döntő. És akkor most, hölgyeim és uraim, következzen a finálé, a kék sarokba érkezik